Együttműködő partnerünk a Like Drive. Amikor önállóan a rutinpályán a manőverezési feladatokat végre tudja hajtani, akkor utána ki fogunk menni a forgalomba, és akkor el fogjuk kezdeni a forgalmi vezetést, de ez majd a további részekben majd ez látható lesz. Balázsnak sikerült az elméleti vizsgája, úgyhogy mielőtt kimennénk a tanpályára, itt tantermi körülmények között fogjuk gyakorolni a elindulást, megállás, sebességváltást, picit felkészítem őt, hogy mi várja őt majd a rutinpályán. Itt egy picit a mozgáskoordinációt fogjuk tudni gyakorolni, és amit úgy érez, hogy nem megy neki, itt többször vissza tudunk térni arra a gyakorlásra, és ezt fogjuk tudni rettentő jól begyakorolni. Mint hogyha beülnél az autóba, pedálok, sebességváltó, kormányzás, hogyan indítjuk be az autót, hogyan állítjuk le az autót, és amikor kint a rutinpályán beülünk az autóba, akkor már nem egy újdonság lesz, hanem egy felkészült dologgal fogsz ott találkozni. Akkor hogy működik ez a... Ugye beülünk az autóba, mindig az első, hogy beállítjuk az ülést. Az ülést mindig a pedálokhoz fogjuk tudni beállítani. Ugye látod, hogy van három pedálod, lesz a jobb oldali pedál a gázpedál, meg van, nézd meg, légy szíves. Illetve a középső pedál, a fékpedál. Ezt a két pedált mindig a jobb lábbal működtetjük, úgyhogy a sarkunk le van támasztva. A baloldali pedál lesz a kuplunk pedál. Azt elindulás, megállás, sebességváltáskor fogjuk használni. Itt figyelünk arra, hogy itt a sarkunk az ne legyen letámasztva, hanem az egész pedállal tudjuk, mármint az egész lábaddal tudja a pedál útját kísérni. Úgy kell beállítani az ülést, hogyha benyomod a kuplungot teljesen padlóig, akkor a bal lábad az ne feszítse le majd az autóban az ülésnek a párnáját, tehát ne legyen teljesen kinyújtva a lábad. És hogyha kinyújtod a kezedet, akkor pedig körülbelül a csuklód kell, hogy a kormány karimájánál legyen. Ez két dolog miatt fontos. Az egyik, hogyha nagyon közel ülsz a kormányhoz, akkor nem fogsz tudni olyan nagyot tekerni a kormányon, mint hogyha nagyon közel vagy hozzá. Illetve a mostani autóknál már minden autóban van légzsák a kormányba beszerelve, és hogyha netán valami történik, mert ugye történhet önhibádon kívül is, akkor a légzsák az mindenféleképpen védjen, ne pedig valami mellkasi sérülést okozzon. Nyújts ki a kezedet, tehát így akkor ez a biztonságos és megfelelő üléspozíció. Ha nagyon tudományos szeretnék lenni, akkor hogyha jobb kezeddel megfogod a kormányt, ugye a két szélén fogjuk majd, akkor az alkarod és a felkarod 120 fokot kellene, hogy bezárjon. De ez nagyon tudományos volt, ez az információ. Beültünk az autóba, beállítottad az ülést, beállítottad a tükröket. Rendben van. Ugye hány tükör lesz majd az autón? Hát a két szélső, illetve a középső. Jó. Ugye a két szélső tükörben majd kell látnod az autónak az oldalát, illetve a középső tükörben pedig ugye a hátsó ablakon kell kilátni. Középső tükröt mire szoktuk használni Balázs általában? Tolatáshoz. Hát nem, mert ugye amikor majd hátrafele megyünk, akkor ezt majd fogjuk gyakorolni hátra, majd kint a rutinpályán, akkor mindig hátra kell, hogy forduljunk. Ugye, hogyha előrefele megyünk, akkor előre nézünk, hogyha hátrafele megyünk, akkor mindig középen kell majd hátrafordulnod. Illetve középső tükröt, azt fogjuk tudni használni majd, megtanultad az elméleti oktatás során, hogy az előzésnek 5 feltétele van, és az 5. feltétel az lesz majd, hogy akkor húzódhatunk vissza a megelőzött jármű elé, hogyha középső tükörben meglátjuk a megelőzött járműnek a elejét, ugye akkor nem fogjuk őt zavarni, illetve a középső tükröt még használhatjuk a forgalom rendszeres ellenőrzésére. Jó? Rendben. Tehát beültünk az autóba, a üléstükrök megvannak, akkor utána mi lenne a következő lépés, hogy elinduljunk majd az autóban? Ugye be kellene majd kapcsolni a biztonsági övet. Ugye biztonsági öv nélkül nem indulunk el, kivéve akkor, hogyha valami felmentésed van, orvosi felmentésed van ez alól. Beállítottuk a ülést, bekapcsoltad a biztonsági övet, következő lépés mi lenne, hogy elinduljunk az autóval? Ilyen nagyon egyszerű dolgot kérdeztem, be kellene indítani az autót, igaz? Amíg nem indítjuk be az autót, nem fogunk tudni elindulni. Jobb oldalt fogod tudni majd beállítani. Egyet, hogyha tekersz a kulcson, az mindig
az lesz majd a gyújtásállás, akkor megjelennek majd a fények a műszerfalon, hogyha még egyet, akkor fogod tudni majd beindítani az autót. És hogyha megnézted itt a kulcsot, akkor látod, hogy van egy start funkciója, és amikor beindult a motor, akkor pedig csak elengedjük a kulcsot, jó? Jár a motor, elindulhatunk az autóval. Emlékszel még rá, hogyan kell elindulni az autóval? Van erre egy szakszó. Mi ez? Ez a sikkes elindulás. Nagyon jó. Na mit jelent ez a sikkes elindulás? Sebesség, irányjelző, körültekintkézik. Nagyon jó. Hát ezeket meg fogjuk itt találni a szimulátoron. Ez lesz itt a sebességváltó. Szoktál otthon port törölni, igaz, Balázs? Igen. Mindent rettentő finoman kell csinálni. Tulajdonképpen a sebességváltót csak oda kell terelni a helyére. A sebességváltón van egy térkép, és ott fogod találni a sebességfokozatokat. A sebességváltó és a kuplung az mindig egy egységet képez, addig nem fogjuk meg a váltót, míg nem nyomtuk be a kuplungot, jó? Elindulni mindig egyesbe indulunk, kettes, hármas, négyes, tehát fölfele mindig egyesével váltunk sebességeket, viszont, hogyha meglassítjuk az autót, ott előfordulhat, hogy egyszerre akár két sebességet is vissza lehet váltani. Mindig majd kettesbe fogunk visszaváltani, egyesbe csak akkor váltunk vissza, hogyha megálltunk, vagy nagyon-nagyon lelassultunk. Amíg majd marad lendület az autónak, addig mindig majd kettesbe fogunk visszaváltani. Most egy picit már elkalandoztunk a forgalmi vezetés fele. Ugye most még csak azt fogjuk kipróbálni itt a szimulátoron. Elindulunk, megállunk, sebességet váltunk, fogunk majd egy picit kormányozgatni, és ezeket rettentő jól be fogjuk tudni gyakorolni. Megnézzük a sebességváltót. Ugye itt a térképen mutatja 1, 2, 3, 4, 5. Alaphelyzetben a váltó az mindig üresbe lesz, tehát hogyha egyesbe szeretnénk váltani, ezt a térképet kell kövessük, elhúzod magad fel a váltót és egyenesbe felnyomod, jó? De ugye megbeszéltük az előbb, hogy sebességváltó és a kuplung mindig egy egységet képez, tehát addig majd nem fogjuk meg a sebességváltót, még nem nyomtuk be a kuplungot. Ugye a sikkes elindulásból megvolt a sebességváltás, utána fog következni a irányjelző. Irányjelzőt mindig itt fogod találni bal oldalt, ha lefele húzod, akkor fog majd balra irányjelezni. Amikor egyenesbe tekered a kormányt, akkor vissza fog ugrani az irányjelző, hogyha pedig jobbra szeretnénk, akkor pedig jobbra fogjuk használni az irányjelzőt. Figyelj arra majd, hogy amikor használod az irányjelzőt, akkor ahogy fogod a kormányt, az csak egy ujjal kell oda pöccinteni. Ne az legyen, hogy külön rámarkolsz a irányjelzők arra. Ma netán belemegyünk egy gödörbe, hogy nehogy mindjárt az a kezedben maradjon, nehogy mindjárt hazavigyed az első alkalommal hadizsákmányként, jó? Tehát sebességváltó irányjelző. Mi a következő? Körültekintünk. Ezt kint a rutinpályán, illetve a forgalomba fogjuk gyakorolgatni. Ma körültekintés ugye fogja jelenteni, hogy belenézünk a tükörbe, illetve még majd hova kell majd figyelnünk? A holtérbe. Nagyon jó. Sebesség, irányjelző, körültekintés, a negyedik lesz majd a kézifék, jó? Tulajdonképpen ennyi lesz a elindulásnak a technikai része. Együttműködő partnerünk a Like Drive.